Most orosz akrobaták következnek. Műsoruk címe Zsiguli. Bemutatójukat azt teszi különlegessé, hogy szinte az összes attrakciót két keréken hajtják végre. Ezek az emberek bejárják a világot, műsorukhoz ladákat használnak. Az autók egy keringő dallamára táncolnak. Úgy tudnak megmaradni két keréken, hogy a gumikat túlfújják. Persze az ügyes sofőrök nélkül nem imbolyognának így. Ezt a trükköt kutyasétáltatásnak nevezik. A sofőr ügyesen fölgyorsítja az autót, miközben uralma alatt tartja. Nagyon veszélyessé válhat a mutatvány, ha az autó kiszalad az ember alól, de ez az orosz akrobata tud bánni a kocsival. Ez az attrakció a nézők kedvence. Az akrobaták leszerelik a kerekeket az autókról, csak hogy akad közben egy probléma. Honnan vegyenek két új gumit? Miközben az autó továbbra is az arénában köröz, a nézők azon tűnődnek, hogyan teszik majd le. Szerencsére akad két új gumi a csomagtartóban, és ezek kerülnek a régiek helyére. A legnehezebb dolga a pilótának van. Az igazi feladat az autó egyensúlyban tartása, hiszen a kerekeket leszették, és a három szerelő állandóan változtatja az autó súlypontját. Még egy csavarás a kulccsal, és kész! A fináléban az orosz zsiguli csapat, mind a 12 tagja, 11 férfi és egy nő, autókba és autókra pattan. Csak